Na, jó gurigázást mindenkinek, vakrendőröket, gumifákat, egészséges lányokat. Innen kezd a téma érdekes lenni. Erre járunk állandó jelleggel, hát ez innentől már szakadó hóba, ez láncos szokott lenni ez a szakasz. Itt támadom a határt, fölfele megyek föl. Úgyhogy, hát itt ennyire szűk a pálya, úgyhogy ide már nagyon lánc nélkül nem szoktak fölengedni minket. Mert itt nagyon hibázni nem lehet. Ugye látszik jobb oldalon lenne az erdő, meg vízmosás szalagkorláttal. Bal oldalon pedig sziklafalak, ami hát nem is tudom, 150, 200, 300, 400 méter magas körüli. És akkor szépen itt veckendezünk fölfele, itt húzunk fölfele a határra. Erre gályázunk. Ugye itt természetesen turistákkal szokott a legnagyobb probléma lenni, mert azért azok, akik erre járnak, azok tudják, hogy hány óra meg micsoda. De itt mikor a turisták jönnek szembe, pláne motorokkal nyáron, aztán borítanak mind a fene. Aztán amikor a kanyarba meglátják a gépjárművet, akkor azért elkezdenek lipikókázni, mert ugye az évről föl kéne szedni a gépet, hogyha nem akarják az első lámpámat megmosni sisakkal. Tehát nehézkes szokott lenni. Hát ugye itt már szakadék jobb oldalon. Szintén szalagkorlát végig. Úgyhogy hát úgy kell nézni, hogy a túloldala, tehát ami jobbra esik tőlünk, ez itt az út mellett, ez még nem, de azok a hegyek, ez itt végig Svájc. Tehát én Ausztriában vagyok, ez a völgy a határ, itt folyik lenne az Inn folyó, ez a határfolyó, és akkor itt kúszunk fölfele szépen. Így nem tudom, mennyire látszik, hogy bal oldalon, itt most ezeket a hálókat ugye lebontották, aztán kivágják az összes fát, mert itt akkora lavinák voltak télen, hogy lehozták a fát. Aztán volt is majd egy lavina, ahol leomlott, ott egy kamiont maga alá temetett, úgyhogy a pótkocsinak annyi lett. Hát egy olyan 300-400 köbméter hó jöhetett le körülbelül, úgyhogy le is volt zárva egy napig itt fölfele a szakasz. Hát én pont megúsztam, mert én előtte jöttem át itt 3-4 órával, akkor még tartotta magát, de aztán hirtelen jött meg az enyhülés. Na hát itt a túloldali hegyek, ez a Svájc. Úgyhogy itt fordítunk egyet, itt lenne a szakadék. Jobb oldalon. Aztán ennyi végül is, hogy itt végig emelkedik az út. Na ez is a cselák kotkodájával nem talált el. Aztán erősebb kutya viszi el a csontot, alapon én jöttem. Ez egy új alagút, egy 3 éve épült. Most már bejárunk ebbe, hála Jóistennek, mert előzőleg itt mellette volt egy kisebb alagút, annyira a peremen hozott el az út, de a két kisebb vágott alagútba ott 2 kamion nem fért el egymás mellett, ott mindig át kellett nézni az íven. Aztán ha láttunk másik autót, akkor megállni, mert benne az alagútban nem fért el 2 autó egymás mellett. Egy személyautó meg egy kamion még mondjuk, de 2 kamionnak már kevés volt a hely. Úgyhogy azért gondoltak egyet, aztán ugye nagy forgalom, turista forgalom miatt. A kamionforgalom nincs akkora, mert itt azért ezek mindig kötelesek ezek az utak, hát mi járhatunk erre, mert ugye nekünk a telephelyünk az itt van túloldalon Olaszországba, meg hát akik konkrétan célirányosan ide jönnek Szűz-Tirolba, azok járhatnak erre. Tehát azért akkora kamionforgalom nincsen, de nyáron azért turista forgalom, meg télen ugye megint ugye a síturisták miatt azért nagy forgalom szokott lenni, aztán azért is csinálták meg a dolgokat. Hát ezek pedig itt ilyen lavina ellen védik az utat végül is, ugye föntről a hegy oldal, ha esetleg leszakadna. Tehát ezek a tetők, ezek azért vannak ide építve, hogy végül is ne az útra, vagy hát az útnak ugye mindegy lenne, tehát azért mondjuk ha jön egy busz, egy 70 ember, annak már nem annyira. Úgyhogy azért is csinálták ide ezeket a dolgokat. Aztán innen már rövidesen odaérünk ahhoz a szakaszhoz, ahol végül is a lavina leszakadt. Az a legutolsó vágott alagút után, a múzeum fölött, ott szakadt le a fal.
Hát a srác ott egy kicsit lassabban jön, akkor a fülkét kapja telibe, és ott nagyon esélye nincs, mert a pótkocsi az teljesen. Hát azt ugye nem arra tervezték, hogy föntről, akkor mit tudom én, hány 10, 40, 50, 80, 100 méterről leszakad a lavina, az a 200-300 köbméter hó, hogy azt megfogja. Úgyhogy az kukás lett, de hát a sofőr az szerencsésen megúszta. Mert a fülkének igazából magának semmi baja nem lett. Csak a pótkocsit temette maga alá. Itt bejövünk még egy ilyen alagútba. Vágódunk szépen fölfele. Ugye egy-egy autó azért jön szembe. Kamion. De azért most lesz egy kis csendesség, mert ugye a síturisták már elfogytak. De ugye a sípályák már bezártak. Na itt a múzeum jobb oldalon. Az ágyúval. Itt bal oldalon a múzeumnak szintén benne a páncélosok. Azok nem látszanak, és akkor itt érünk befele ebbe a kicsi vágott alagútba. Ebbe megint két kamion rutinosak, azok elférnek egymás mellett, de azért itt szoktak nagy kontrák lenni. Itt a vágódba. Úgy feljöttünk, na, és itt szakadt le a lavina. Ugye itt a rengeteg törmelék, amit ugye lehordtak. Lehordott a hó jóformán. Úgyhogy ez itt le volt zárva. Hát egy péntek délután 5 órától szombat estig, vasárnap reggelig volt lezárva. Hát nekünk 8 autónk ragadt fönn. Itt Osztrákban a kúton, ahol tankolunk, az innen visszább egy olyan 30 km. Hát a Gori rendes volt, mert a Bömbivel, meg a fia, meg a Golffal átmentek, aztán áthozták a sofőröket, hogy ne hétvégézzenek már ott az autókba. Úgyhogy végül is mindenki itt hétvégézett. Aztán utána szépen hétfőn autókkal, meg vasárnap este még személykocsival vissza is vittek egy párat. Meg a többiek meg hétfőn, akik jöttek fölfele Németbe, Franciába mentek, azokkal visszaküldte a sofőröket. Úgyhogy ezért megoldották korrektül. Hát itt jövünk fölfele. Itt Nauders, ez az utolsó város. Itt az osztrák oldalon. Itt még két visszafordító, aztán fent vagyunk. Aztán onnan föl a határ. A német a Vítóval össze ne buruljon, szerintem a muslékos vödör ki ne buruljon hátul, mert lépésbe jött itt a visszafordítóba, pedig aztán nem egy nagy járműszerelvény, mert én nem kenem, az oké. Ugye ezt a dupla magas motyót itt nekem a megállva be van rakva 280-290 magasba. Fő van rakva a motyesz, azért azt én nem akarom leborítani. De ő neki azért a moslékos bödön nem hiszem, hogy kiborult volna hátul a csomagtartóba, de hát úgy van vele szerintem, hogy nem ismeri a pályát, aztán inkább nem repeked. Nem kente neki rendesen. Hát én innen szépen fölkocogok. Aztán megyek is lefele. Végülis ezt a motyeszt, ezt még le kell raknom most délután. Nem vagyok messze végül is, mert a cég alatt egy olyan 20-ra van elrakom körülbelül, innen meg a cég egy olyan 40-re vagyok körülbelül, tehát azért nagyon nem kell félni, hogy megcsúsznék időbe. Aztán, hogy mi lesz további terv, ugye holnap Németországban ünnep van, utána meg jön ugye a húsvét, a 3 napos hétvége. Hát én is már most Osztrákig jöttem csak fel, aztán ott átakasztottam egy lengyellel. Ugye a lengyelt küldték ki, hogy inkább az hétvégézzen kint. A lakóautó úgy jött szembe, a férfi azt hitte, hogy ő az úr a háznál. Nem tudom, hogy mit képzelt, akkor haza kell menni, vagy repülővel kell járni, nyaralni. Ha egyszer nem férünk el, mert sima B-vel bejönünk egy lakóautóba, aztán úgy döntjük, hogy mit tudjuk azt vezetni. Egy csettegő. Ez király. Túllépte a sebességhatárt, mert 10 km/h matrica van a hátulján, de simán megyünk 25-tel, úgyhogy
Na jó, szólok is neki, hogy azért ennyire nem kéne adagolni a pitét, de rendes, meg kimegy ide a benzinkútra, hogy ne tartson föl. Mondjuk agyon van rakva ezekkel az üres kukákkal, gondolom én. Itt egy csuklós busznak be akart fordulni, hát most így jártál, öcsém. Rá akarta fordítani az ívre, de hát nem sikerült. Ezek is a sípályákra hordják fel az embereket, tehát hát túl sok mindenkit nincs. Nem lehet nagyon fölhordani, mert nem azt mondom, hogy nincsenek turisták. Itt is már jönnek szembe, csak szerintem már rájöttek, hogy azért ebben a 13-14 fokban, ami itt is már most van, már eléggé ramatya hó. Úgyhogy azért itt nagyon azzal nem lehet mit csinálni most már. Hát hiába, no. Megjött a jó idő, hála jó Istennek. Ők ennek nem örülnek, én annál jobban. Azért a tél ez nagyon kemény volt, a többihez képest is. Tehát az, hogy itt a láncba jöttünk állandóan fölfele, hetente kétszer-háromszor simán, sőt nekem volt olyan, hogy napi 2. Azért az már, én megmondom őszintén, hogy kicsit sok volt a jóból. Na hát azért látszik, hogy itt is például hogy bal oldalon van egy nagy panzió hotel. Itt is azért nem azt mondom, hogy nincsenek turisták, de közel nincs annyi autó, mint amennyi szokott lenni. Na hát ennyi volt Nauders. Hát most innen bökünk fölfele, még innen támadom a határt. Aztán innen 3 km körül van, hát majd meglátjuk, hogy az osztrák rendőrbácsik kim vannak-e. Üres-e a bukszájuk esetlegesen, mert ugye szoktak olyat csinálni, hogy kiállnak előszeretettel, kinyitják a kontrollplacot, aztán csak úgy simán, amiben lehet, abba belekötnek. Aztán olyan autó meg ugye nincs, amiben nem lehet belekötni. Na hát itt van ez az utolsó, ez a Naudersi sípálya, itt bal oldalon. Egy pár személyautó még azért van, meg azt, ahogy nézem a pályán még valamennyire van hó, de itt látszik, hogy itt a völgyben már nincs. Mennek a sífelvonók, a kabinos legalábbis megy. Hát azért vannak még a parkolóban, azt mondom, mit tudom én, egy olyan 40-50%-kal szokottnak, mert csak ez a főparkoló el sincs tele, de itt mellette, meg itt az út oldala, két oldalán is, ahol szoktak állni az autók, azért itt már nincsenek autók. Úgyhogy azért most már menjen, kotrodjon haza az összes síturista, aztán fesse a tojásokat, meg a nyuszival valamit csináljon. Hengergőzzenek vele a füve, vagy nem tudom én micsoda, de tényleg most már jó lesz, hogyha eltűnnek haza. Öreg, te meg nyomd annak az Audinak, mert szembe jönnek, tehát én meg nem veszem el a gázt. Azért, mert te itt ökörködsz, mert az A6-ról. Hát most nem tudom, hogy mit képzeltél, jó barát. Na mindegy. Megúszta. Kis türelmetlenség, meg ugye a pályát nem ismeri. Ez is német volt. Nem tudja, hogy hol, merre, hány óra. Aztán csak azt hiszi, hogy merő A6-tól van. Hát most azért állj. Vagy egy kicsit málakeverőt ott középen meg kell csiklandozni. Aztán akkor valami lesz, valami történik. Na, itt jövünk fel a határra. Hát itt volt nekem egy olyan 4 éve körülbelül. Itt volt nekem egy, pont mikor mentem haza Szabira, este 11 órakor, a személykocsival egy szarvas összerugdalta nekem az autónak az elejét. Az körülbelül ebben a magasságban, éppen hogy itt átbögtem a határon, és valahol itt körül. Itt, ahol most vagyunk. Egyszerűen elém ugrott, sötétbe. Hát én meg nem akartam megállni neki, de aztán össze is sikerült rugdalni az autónak a bal elejét, így, hogy elkaptam a kormányt, így nem vertem telibe, mert hogyha elkapom telibe, aztán az intercoolertől a klímahűtőig minden összerottyan. Lehet, hogy az agyam bevérzett volna, így simán egy bal elejére egy lámpa, ködlámpa, lökhárító, sárvédő cserével megúsztam. Már egy bal oldalon, kontrollplac zárva, király.
rendőrbácsiknak úgy látszik nem kell a korpa. Vagy mi?